Köszöntök mindenkit az új videómban. Ebben a videóban azt szeretném megmutatni nektek, hogy hogyan lehet ingyenesen letölteni a fizetős appokat, ami a Marketben fizetős app, hogyan lehet letölteni ingyen. És csak nyissatok meg a böngészőtöket, és üssétek be azt, hogy magyarul mondom, 4shared.com. Ezt üssétek be, forshared.com. Ha ez megvan, akkor a keresőjébe írjátok be a kívánt appot, ami nekem az Armageddon Squadron nevű repülős játék lenne. Ide kell beírni. És ha beírtátok, nagyon fontos, hogy egybeírjátok. Bocsánat. Pont, ez a legfontosabb az egészben, pont APK. Ez az APK, ez nagyon fontos. Várjunk, amíg a kamera kiélesíti. Igen, az nagyon fontos, hogy pont APK. Az megvan, akkor nyomjunk a searchre. És látjátok, itt is vannak a találatok. Armageddon Squadron, válasz. Válasszuk ki, mondjuk a legmegbízhatóbbat, szerintem a legfelsőbb, ez a David Nugent. Ettől töltöttem eddig le a legtöbbet. Fogom az Armageddon Squadront. Várni kell egy pár másodpercet, amíg bejön a letöltési link. Ez amúgy 15 másodpercig tart el körülbelül. Elég gyorsan lejön. Click here to download file. Tehát ide kell kattintanunk erre a kék kis linkre, hogy le tudjuk tölteni, és már is látjátok, hogy itt tölti le. Armageddon Squadron V1 ponttal. Egy pár percig is eltarthat, amíg lejön. Reméljük most nem fog addig tartani. Igen, és ugye hát a wifi ugye elég erős. Egy kevesebb wifi ugye lassabban jön le. Igen. Elnézéseteket kérem a sok várakozásért. Ó, Istenem. Oké, megvan. Kattintsatok rá. Telepítés. Tehát telepítsétek föl. A telefon feltelepíti. Elnézést, megint a lassúság miatt. Nem tudom, telepítve, nyissuk meg, és ellenőrizzük, hogy jó-e. Ez egyébként nem minden játéknál garantálom a sikerességet. Ennél például megy. Látjátok, megvan egy app, ami az Android Marketbe 500 forintba kerül. Látjátok, itt a játék. Válasszuk ki a kívánt játékmódot. Legyen a tutorial. Ezt először végig kell csinálni, és már játszhatunk is a játékkal. Ugye itt is döntéssel irányítunk. Csak az a baj, hogy
Oké. Tudunk lőni. És látjátok, itt van a fizetős app, 500 forintot megspóroltunk, és vírusmentesen letöltöttünk egy kitűnő játékot. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, remélem tudtam vele segíteni, remélem ti is le tudtok ilyen sikeresen tölteni. Köszönöm szépen a megtekintést!